Üdvözlök mindenkit a legújabb Ensight videóban. A mai részben ismét egy izgalmas területre fogunk ellátogatni. Meglátjuk, hogy miket találunk. Engem nagyon érdekel ez a hely. Ez egy ilyen gyepes, homokos terület. Van néhány elképzelésem, hogy milyen hangyákkal fogunk találkozni, de aztán lehet, hogy teljesen keresztbe húzzák a számításaimat, és lehet, hogy teljesen más fajok lesznek majd ott, mint amiket elképzeltem, meglátjuk. Gondosan választottuk ki azt a napot, ahol biztos nem fog a szemünkbe sütni a nap. Hát igen, elég borult az időjárás, de hát sajnos ez van. Így a nyár végén nem sok lehetőségünk van már, ki kell használni az utolsó meleg időket is, még akkor is, hogyha nem feltétlen tökéletesek. Nem sok alkalmunk lesz idén már terepre menni, úgyhogy gondoltam, ezúttal ti is velem tartotok majd, és megnézzük, mit találunk együtt. Meg is érkeztünk a helyszínre, itt vagyunk, a Somlyó hegytetőt fogjuk meghódítani. Ez Fóton található, Budapesttől nem messze. Velem van Geri barátom, ő lesz most a szemetek, ő fog követni, ti pedig kövessétek a csatornát, iratkozzatok fel, kezdünk, meglátjuk, mit találunk. Háromféle környezet, amivel szerintem találkozni fogunk. Egyrészt ez a gyepes, ilyen homokos gyep, itt is megvannak, hogy milyen fajok élnek, aztán ott már ilyen bozótosabb terület kezdődik, és a végén lesz egy erdő, ami lehet, hogy egy kicsit ritkás, de talán ilyen erdei hangyafajokat ott majd találunk. Kicsit már hűvös van, meg az idő is nem a legjobb végül is a hangyáknak. Ők már ilyenkor lassulnak lefelé, és ugye közeleg a tél, amikor téli álmot fognak aludni, úgyhogy az utolsó lehetőségünk találni végül is valami érdekességet. Most akkor kérek egy kis szünetet, mert találni is kéne érdekességet. Hát ez mondjuk talán éppen nem hangya volt. Ezek a tetramórium fajok, a gyepi hangyák. Ők gyakran élnek ilyen napnak kitett területen, illetve ők élnek a konyhánkba is, hogyha úgy van. Beköltöznek és megdézsmálják a morzsákat. Az egyik olyan hangyafaj, amelyik eszik morzsákat, a nagy részük ugyebár nem fogyaszt, csak édesebb anyagokat, de hát a mesék valószínűleg róla szólnak, amikor a morzsákat említik. Itt már inkább bozótos a környezet, úgyhogy itt teljesen más fajok lesznek jellemzőek. Nincsen olyan nagy meleg, hiszen a kisebb bozótok, ágak, bogak nagyjából megszűrik a napnak a fényét és a hő erejét. Úgyhogy itt már nem alkalmas azoknak a fajoknak, amik a napos környezetet szeretik. Érdemes a kövek alá benézni, hogy gyakran találni furcsa hangyafajokat. Na ez például biztos, hogy egy hangyafészek. Már ránézésre is látszik, hogy teljesen más színű a talaj, és a kihordott homok is, vagy hát a kihordott talaj látszik. Igazából itt az úton is van több boly is. Vannak egészen kicsik, meg van egy egész nagy is. Ezek messzorok, maggyűjtő hangyák, és egész aktívak is most ebbe a bolyba. Hordják kifelé a talajt, hordják befelé az élelmet. Nagy a forgalom, készülnek a térre. Úgy tűnik, hogy itt ez a magasság, vagy ez a napnak kitett hegyoldal, domboldal, ez alkalmas a messzoroknak. Ők szintén legtöbbször hegyoldalakban élnek, különböző méretű dolgozóik vannak, és ott gyűjtögetik a magokat, fűmagokat, növényeknek a terméseit, ezt fogyasztják. Ők is ismerősek lehetnek a mesékből, hiszen a
Ugye a tücsök egész nyáron hegedült, a hangya viszont begyűjtött télire, ez a hangyafaj. Itt is vannak hangyabolyok, bár ez vakontúrásnak tűnhet, de szerintem még hangyák is lakhatnak benne. Lássuk. Hát, úgy tűnik, csak egy vakondot zavartunk. Itt a következő, ők viszont egyértelműen hangyák. Camponotus faj, a Lateralis csoportból, és ők viszont meglepően aktívak. Megnézzünk egyet közelebbről. Ők kis létszámú kolóniát alapítanak, néhány száz főből áll csak a boly, úgyhogy sokkal nagyobbra nem nő majd sem a boly, sem a kolónia. Nagyító kell a meghatározásához. Vagy atricolor, vagy piceus. Hát ő inkább atricolornak tűnik. A tornak az oldalnézetéből lehet legjobban megállapítani. Nagyjából egy vonalban van az atricolornál, a piceusnál pedig van benne egy ív. Csinálunk pár képet, aztán mehetünk tovább. Itt a kamerán pedig van egy új hangya. Ez egy nagyon picike hangyafaj, a Plagiolepis. Nagyjából 1,5 milliméteres. Ez az egyik legkisebb hazai hangyafaj, és ő is szereti az ilyen napos, meleg helyeket. Úgy tűnik, hogy ez egy Plagiolepis taurica, legalábbis a csápja alapján, de majd később megnézem a képeket nagyobb monitoron. Ez egy Myrmica királynő, ők is ősszel rajzonak, úgyhogy nagyon örülök, hogy ilyet találtunk, mindjárt megnézem, hogy milyen faj lehet. Látszik egy törés a csápnyélen. A potroknyél pedig domború, tehát ez egy Myrmica specioides. Itt ez a nagyméretű királynő. Ez biztos, hogy Lasius, valószínűleg Bombicina, mert azok repülnek ilyenkor. Ez is egy őszi rajzású faj, és elég gyakori az ilyen gyepes területeken. Neki a fejét kell vizsgálni. A csápnyélen, ha nincsenek kiálló szőrök, akkor valószínűleg Bombicina. Az. Elvileg lassan felérünk a hegy tetejére, ami inkább domb. Bejáratott turistahely. Mindenki van járva teljesen. Ezek a táblák is hasznos infót adnak, nem csak arról, hogy mi merre van, hanem hogy mi él itt. Ez például egy hímhangya. Talán Lasiusnak a hímje. Lehet, hogy a korábbi Bombicina párja. A fába is gyakran költöznek be aprócska hangyák, temnotoraxok például, de ők nem aktívak ilyen hűvösbe. Legalábbis kint nem szoktak aktívak lenni. Kivételezés van a rovaroknál, úgy látom. Valaki nincs jelölve rajta. Ez is egy királynő. És bár kicsit betegesnek tűnik szegény, lehet valaki rátaposott itt az úton. De ő egy Solenopsis királynő.
Meg is nézzük közelebbről. Solenopsis fugax, tolvajhangya királynő. Neki is ilyen nagyon pici dolgozói lesznek, kicsi sárgák, 1,5 mm-esek. Az az érdekessége, hogy ők beköltöznek más hangyák mellé, és a járataik összeérnek, és kirabolják végül is a gazdabolyt. Ezért hívják tolvajhangyának. Betörnek a járataikba, olyan kicsik, hogy nem tudják őket elkapni, és tudják rabolni a készleteiket. Jó, valószínűleg fugax. Beértünk az erdőbe, és itt már egyből az erdő szélén kezdődnek azok a fajok, amik szeretik ezt a környezetet. Az erdő széle egyébként is nagyon jó aranybánya hangya szempontból, mert pont egy átmenet a két környezet között. Itt még van hő, még van fény, a párakülönbség is megvan a két környezet között, úgyhogy itt sok faj metszi egymást, az is, akinek a mező a jó, és az is, akinek az erdő a jó. Ők itt, ez az ütköző zónájuk, úgyhogy találtunk is egyből laziuszokat, ezek elég gyakoriak. Ez Lasius emarginatus. Még egy kicsi temnotoraxot is találtunk. Ez is egy nagyon kicsi faj, de ő inkább ilyen 2,5 mm körüli, azért nagyobb, mint a Plagiolepis, ami a kamerámon volt. Valószínűleg Unifasciatus vagy Turcicus, de megnézzük közelebbről. Ilyen gyepes területen még a formikák szoktak előfordulni, de ők jobban szeretik a meleget, lehet, hogy már egy kicsit hűvös van nekik, és ilyenkor nem bújnak elő. Ez pedig egy messzor fészek, ugyanazok, akiket lent is láttunk. Van egy jó nagy dolgozó, csak a méret kedvéért megnézzük őt is. Csak valami másik bogár. Valamilyen bestia. Sikerült találnunk egy ritkább fajt is, ebből csak néhány van Magyarországon, néhány élőhely ismert, ahol előfordul ez a faj. Ez az egyik, itt a napos területen éldegélnek, de már ők is eléggé lassúak, nem annyira aktívak a fészken kívül. Ők inkább 30 fokba vagy afölött szeretnek előjönni. Ez a Cataglyphis nodus, vagy a magyar nevén vörös fürgehangya, róluk már volt egy videó itt a csatornán, ezt berakjuk ide nektek, meg tudjátok nézni. Sajnos kevés időnk volt ma, de azért azt hiszem, hogy érdekes helyekre jutottunk el, megismertünk néhány különleges hangyát, akik nem voltak túl aktívak, de hát sajnos ez a nyár vége ilyen, azért a melegben sokkal aktívabbak, és sokkal több fajt találhattunk volna. Viszont köszönöm, hogy velünk tartottatok, ha legközelebb is szeretnétek látni a műsort, akkor iratkozzatok fel és kapcsoljatok be egy csengőikont itt a videó alatt. Sziasztok!